szolgálatnál dolgozom, és amiről az előadásban szó lesz, az nagyjából látszik a címből, időjárás, éghajlat és meteorológia, hát ezek elég felfogalmak. Jó, akkor váljunk bele. Először is akkor azt beszéljük meg, hogy mi az időjárás. Tudna-e valaki most egy ilyen rögtönzött időjárás jelentést adni arról, hogy milyen most ebben a pillanatban az időjárás? Igen? Hát úgy 15 fokig lehet. Ez a hőmérséklet, igen, és mi? Hát napos idő van. Igen? Kicsit felhős. A szél? Kicsi rossz. És milyen irányú, azt nem biztos, hogy mi tudod mondani. Jó, hát körülbelül ez, hogy kinézünk az ablakon, és azt regisztráljuk, hogy milyen a légköri változóknak milyen az állapota éppen, tehát ezt a hőmérséklettel jellemezzük, ahogy ezt nagyon jól elmondtad, a széllel, a szél irányával is lehet, a csapadékkal, a felhőzettel. Hát ez volt az állapot, amikor én elindultam Budapestről ma 9 órakor, tehát akkor az időjárás egy adott időponthoz tartozik, vagy pedig egy nagyon rövid időszaknak, mondjuk 2 napnak, néhány napnak a jellemzőit adja meg. És akkor mi az éghajlat? Itt egy hosszú távú viselkedésről van szó, tehát az éghajlatban az időjárási viszonyoknak a hosszú idő folyamán tanúsított viselkedéséről beszélünk, majd mindjárt meglátjuk, hogy mi ez. Kíváncsi vagyok, mennyire ismeritek Magyarország éghajlatát. Itt néhány ábra segít majd ezeknek a kérdéseknek a megválaszolásában. Milyen éghajlati besorolást adnátok Magyarország éghajlatára? Egy mérsékletnél is télen hidegben össze hősebb. Igen, itt a mérsékelt az egy jó szó volt, de itt mintha hallottam volna valami más és kontinentális, igen. Tehát a mérsékelt övezeten belül a kontinentális éghajlati besorolásba esünk mi. Meg tudjátok-e nagyjából becsülni, hogy mennyi az évi középhőmérséklet Magyarországon? Igen? 10-15. Hát körülbelül ez egy jó becse, és 10 fok. Az évi átlagos csapadékmennyiség 600 mm. Igen, 600 mm körül van. 600-650 mm. Milyen az uralkodó szélirány? Északias, északnyugati a leggyakoribb, és északkeleti is elég gyakran előfordul. Melyik a legmelegebb hónapunk? Igen? Július? Igen. És a leghidegebb? És melyik a legesősebb, legcsapadékosabb? Június, más? Január? Még valami? Még egy kicsit? Jó, hát én azt hiszem, hogy egy június fog nyerni. Szegedre van egy ábra, és hát a Szeged az csak egy hely Magyarországon, de ez most épp azt mutatja, hogy Szegeden is a június a legcsapadékosabb hónap. Úgy tudom, hogy itt már mindenki tanult átlagszámítást. Egy olyan ábrát látunk, amikor 1901-től 2009-ig van egy hőmérsékleti adatsor Magyarországon, ez az évi átlag hőmérséklet. Tehát minden évre a mérések alapján meghatározták az évi átlag hőmérsékletet. Az átlag hőmérséklet az ezeknek az évi átlagoknak az átlaga. Így kapjuk meg ezt a 10 fokot, és azt is látjuk egyben, hogy az átlag körül elég nagy az évadozás. Ez a sárga vonal, ez azt jelöli, hogyha ennek a görbének, a fekete szürke görbének az időbeli menetét megnézzük, akkor ez a 100 év alatt egy ilyen enyhe emelkedő viselkedést mutat, nagyjából 1 fokkal az emelkedés, tehát itt azért
az átlag hőmérsékletek az évszázad elején alacsonyabbak voltak, mint az évszázad vége felé, és ez azért beleillik ebbe a felmelegedési képbe. És akkor most egy kicsit bővebben, hogy hogyan működik ez az éghajlat. A légkör egy fontos része ennek a földi rendszernek, teljesen körbeveszi a Földet, tehát minden egyéb komponensen érintkezik, és ez a leggyorsabban változó része ennek az éghajlati rendszernek. Tehát, hogyha valamilyen hatás éri ezt a rendszert, akkor az néhány napon belül reagál rá. Másik fontos része a vízfelszín. Szerintetek hány százalékát borítja a vízfelszín a Földnek? Ez sok mindenki tudja, igen. Igen. Kétharmad körül, igen, 71%. És a vízburokban itt benne vannak nem csak a felszíni vizek, az óceánok, a tengerek, tavak, folyók, hanem a felszín alatti vizek is. További fontos része az éghajlati rendszernek az a jégfelszín. Mind ebbe beletartoznak a havas felszínek is, a szárazföldön, illetve a jég az északi sarkon, a déli sarkon, lepcserek és a tenger felszínén lévő jég. További fontos része az éghajlati rendszernek a szárazföldi felszín, ugye ebből is azért elég sok van, a maradék egyharmad része a földfelszínnek, az szárazföld, és az élővilág. Az élővilágban beletartoznak nem csak az állatok és a növények, hanem az emberek is a maguk emberi tevékenységével, és ezek mind alakítják az éghajlati rendszert. Ezek a komponensek egymással is kölcsönhatásban állnak, nem csak így léteznek önmagukban, tehát az óceánok is hatnak a légkörre, a légkör az óceánra, és így mindegyik között van kapcsolat. Ami ennek az egész rendszernek a folyamatait meghatározza, az napból érkező sugárzás, tehát ami kívülről jön. És ami a leggyakrabban elhangzik az éghajlattal kapcsolatban, az az üvegházhatás. A sugárzást végigkövethetjük a légkörben. Egy része visszaverődik a felhőből rögtön és a légkörből, a maradék lejut, de attól függően, hogy milyen színű a földfelszín, itt is visszaverődik a napsugárzás egy része. A maradékot elnyeli a földfelszín, és energia formájában kisugározza, és ez elindul visszafelé, a világűr felé. Viszont egy része bizonyos részecskék miatt csapdába esik, tehát bennmarad itt a légkörben, és nem tud távozni. Ezek az üvegházhatású gázok, és a maradék tud kilépni a légkörből. Ugye az lenne a jó, hogyha ami bejön, az ki is tudna lépni, mert ha nem így lenne, akkor kicsit felforrósodna a föld felszín és a földi légkör. És milyen részecskék felelősek ezért az üvegházhatásáért? A szén-dioxidról nagyon sokat beszélnek, de például a vízgőz is egy ilyen üvegházhatású gáz, illetve ez a tehén itt a metánra akar utalni, tehát a kérődző állatoknak a kérődzéséből nagyon sok metán kerül a légkörbe, ami szintén ilyen hatású, hogy elnyeli az energiát és nem engedi távozni a légkörből. Viszont ha megnézzük ezt a vízgőzt például, akkor ahogy a felhőkről is beszéltünk az előbb, már rögtön tudjuk, hogy ez az üvegházhatás ez nem csak valamilyen szennyező folyamatnak az eredménye, hanem ez természetesen is ott van a légkörünkben, tehát ez egy természetes tulajdonság is. Ha nem lenne ez az üvegházhatás, akkor 35 fokkal lenne alacsonyabb a földi átlaghőmérséklet. Az iparosodás következtében kerülnek további üvegházgázok a légkörbe, tehát az emberi tevékenység ezen fokozva. És itt látható, hogy ez mit okoz a légkörben. 1960-tól vannak itt mérések a légköri szén-dioxid koncentrációra, és ez elmegy 2010-ig, és látható, hogy azóta folyamatosan emelkedik a szén-dioxid koncentráció a légkörben. Na, milyen
hatása. Itt most a jég olvadására látunk egy ábrát, és ezt az animációt mindjárt meg is fogjuk nézni. Hát ez remélem azért látható. Mit látunk, hogy csökken, zsugorodik ez a jégfelszín, ezek a nyilag itt a napsugárzást jelölik, amik vissza is verődnek, és hogyha eltűnik, akkor itt ugye már az óceánból érkezik, aminek sokkal kisebb a visszaverő képessége, és ezáltal kevesebb napsugárzás fog visszaverődni a napsugárzásból. A beérkező napsugárzásból több marad itt a felszínen, tehát ez hozzájárult a melegedéshez. Az óceánok azok nem édesvizek, hanem sósvizek, és ha ez az édesvíz elolvad mondjuk az északi sarkon, akkor nagyon lecsökken a sótartalom ott az északi sark környékén. És ez lassítani fogja ezt az óceáni cirkulációt, amiben benne van a golfáramlat is például. Azért, mert a cirkulációt a sótartalom és a hőmérséklet változásai tartják fent. Ez itt a hőmérsékletre vonatkozó ábra, 1000 évre visszamenőleg látjuk itt a hőmérsékleti adatokon. Tudjátok-e, hogy mióta vannak műszeres hőmérős megfigyelések? Nem? Olyan 100-150 éve rendelkezünk ilyen adatsorokkal. Szerintetek hogyan határozzák meg 1000 évre visszamenőleg a hőmérsékletet? Igen? Hát ugye Na. az év gyűrűje, és akkor ott, amikor bő a csapadék mennyisége, akkor meg amikor kevesebb volt a csapadék, akkor más a gyűrű. Igen. Igen. Tehát ilyen módszereket használnak, a fák évgyűrűit, amik ugye minden évben egy újabb évgyűrű kerül a fa törzsébe bele, és ott lehet következtetni, hogy milyen változások zajlottak a föld éghajlatában, illetve ez az alsó ábra itt ezt a jégfurok analízist próbálja szemléltetni, hogy a jég ugye minden évben az Antarktiszon vagy az északi sarkon fölolvad, visszafagy, mármint egy része, és akkor ezek különböző rétegeket hoznak létre, és ha lefúrnak, akkor ezeket a rétegeket így egyben tudják tekinteni, és tudnak egy rekonstrukciót végezni. De ez azért nem olyan fontos, mint a hőmérsékleti mérés, ami itt a végén van ennek a görbének, ezért van ez a szürke sáv, hogy itt nagyon nagy a bizonytalanság, hogy mennyi is volt a valódi hőmérséklet. És akkor itt, hát ez olyan 1860 körül szerettem volna nyilat betenni, nem biztos, hogy oda sikeredett. Majd 1860-tól számoljuk azt, amikor az emberi tevékenység olyan nagyfokú lett, hogy már valóban hatással lehet erre az éghajlati rendszerre. Ezt hívjuk ipari forradalomnak. És itt hát egy kis óvatossággal el lehet mondani, hogy azért a bizonytalanságot és figyelembe vesszük legalábbis itt a végén, hogy a hőmérséklet azért eléggé megnövekedett azóta, mióta ez az ipari forradalom megkezdődött. Na most sok mindent láttunk eddig. Azt már tudjuk, hogy mi az időjárás, mi az éghajlat, mi az üvegházhatás, ez milyen folyamatokhoz vezethet az éghajlati rendszerben, de vajon le lehet-e ezeket a folyamatokat úgy írni, hogy valamilyen előrejelzést tudjunk készíteni? Valószínűleg az a válasz, hogy igen, mivel ti is tudjátok, hogy léteznek időjárás előrejelzések, tehát valahogy ezt megoldják. Na de hogy oldják meg? Úgynevezett modellek segítségével, amikkel a valóság, a légköri folyamatok, meg az egész éghajlati rendszernek a folyamatai megismerhetők, leírhatók, és ami a legfontosabb nekünk az, hogy előrejelezhetők. Van ennek egy tudományos háttere, tehát miből áll ez a modell? Ez így nagyon misztikusan hangzik. Vannak fizikai folyamatok, amik kormányozzák ezt az egész rendszert, például a légkör,
Milyen folyamatok ezek? Talán hallottatok már mozgásegyenletekről, tömegmegmaradásról. Ez az ábor itt a tömegmegmaradást próbálja illusztrálni. Hogyha egy zárt rendszernek tekintjük a madár és a macska rendszerét, akkor a tömegük az állandó marad. Energia megmaradás, nedvesség, tömegmegmaradás. Hát nagyjából ezek a fizikai folyamatok minden képletezés nélkül, ezek állnak mögöttük. És ahogy az időjárás esetében beszéltünk róla, ezeknek a változóknak az időbeli fejlődését próbáljuk meghatározni. Hőmérséklet, légnedvesség, relatív nedvesség, ugye erről is hallunk, légnyomás és a szélsebesség. Tehát ezek, bár itt most nem látszik, de egy bonyolult matematikai egyenletrendszert alkotnak. És amikor előrejelezzük az időjárást, akkor ezeknek a változóknak az időbeli fejlődését próbáljuk megadni. Ez egy kis számtan példa akar lenni, hogy érzékeltessem, hogy milyen számításigénye van ennek a rendszernek. Itt megbeszéltük az előbb, hogy milyen változók vannak, hőmérséklet, nedvesség, légnyomás, stb. Ezt az egyfokos rácsfelbontással ennyi rácspont van az egész Földre. Ha függőlegesen is lefedjük, akkor 50 szint. És még egy 2 napos előrejelzést mondjuk 10 perces időlépcsőkben adunk meg, akkor ennyi adattal és művelettel kell számolnunk. Ez 10⁹-en nagyságrendű, ami azt jelenti, hogy az 1-es után még 9 0 áll. Tehát azért gondoljuk, hogy ezt nem papíron számolják ki, kézzel és számológépekkel, hanem ilyen úgynevezett szuperszámítógépekkel, amik hasonlóak, mint a mi otthoni PC-ink, csak a méretük egy kicsit nagyobb, mint az ember áll mellettünk, hogy érzékeltessük, hogy ezek ilyen szekrényi méretű számítógépek. És akkor egy fontos dolog, hogy milyen hosszú időtávra lehet előrejelezni. Az időjárást azt csak néhány napos időtávra tudjuk előrejelezni. Az éghajlati előrejelzés az egy kicsit más. Nem arról akarunk információt kapni, hogy milyen lesz a tél, hogy milyen lesz 2050-ben, tehát jó pár év múlva a október 28-a időjárás, hanem egy ilyen átlagot szeretnénk leírni, mint amit itt már láttunk, mondjuk egy hőmérsékleti átlagot, egy 30 éves időszakra. Tehát egy szokásos, átlagos viselkedést szeretnénk előrejelezni. És az is fontos, hogy ehhez az előrejelzéshez figyelembe vegyük az emberi folyamatokat. Azt viszont nem tudjuk megmondani előre, hogy ha egy 100 éves előrejelzést készítünk, akkor hogyan fog változni az emberi tevékenység. Vajon mindenki át fog térni a környezetvédő energiatermelésre? Vagy maradunk ennél a fosszilis energiafelhasználásnál? Hát vannak forgatókönyvek, hogy ez hogyan fog kinézni. Ezt jelöljük itt alul, tehát vannak optimistábbak, amikor azt mondják, hogy a szennyezőanyag kibocsátás alacsonyabb szinten fog maradni, vannak pessimistábbak, amikor azt mondják, hogy az egekbe szökik, és vannak a kettő között valahol átlagos forgatókönyvek, és megnézzük, hogyha az egyiket feltételezzük, akkor ilyen változás lesz, a másikon akkor olyan. Itt különböző ilyen forgatókönyvekkel, modellekkel készült éghajlati szimulációk vannak, 2000 és 2100 között mutatja. Magyarországra szólnak, és csapadékváltozás, éves, nyári, téli. Na nézzük meg, a piros görbe lesz majd érdekes, a többi görbe azok ilyen különböző forgatókönyvek, modellek, a piros viszont az egésznek az átlaga. Azt látjuk itt 2020-2050 között, hogy nincs nagyon változás a csapadék folyamatokban. Az évszázad végére viszont
Néhány esetben csapadéknövekedést látunk itt, 3 görbe van. Néhány esetben viszont csapadékcsökkenést. És a kettő átlaga mit ad? Hát nem nagy változást ez a piros görbe. Tehát éves szinten nem számolunk nagy változásokkal. Mi a helyzet a nyárral? Ott már csak egy modell tartja ezt az alig változó szemléletet, és az összes többi szépen lekonyul, tehát azt jelenti, hogy a csapadék az nagy valószínűséggel csökkenni fog, ezt az átlag is kiadja szépen. Még a télen fordított hasonló a helyzet, mint az évesnél, tehát 3 modell itt a fölfele menő láncban, tehát a csapadéknövekedésnél, és 2 a csapadék csökkenés felé billenti el a mérlegen, és az 5-nek az átlaga végül is azt mondja, hogy nagy valószínűséggel a csapadéknövekedés az, amivel számolható. Tehát elég bizonytalan, ami bizonyosabbnak látszik, az a nyári változás, hogy az évszázad végére azért már elég komoly csapadék csökkenéssel lehet számolni. Ez itt ilyen 20%-os, tehát a jelenlegihez képest 20%-kal kevesebb lesz. Én ennyit szerettem volna elmondani, de hogyha van bármi kérdésetek, akkor azt nyugodtan tegyétek fel. És mennyire fog időmondani, hogy nagyon? Mennyi a nagyon? Hát ez nem. 2 fok. Hát ez változó a Föld különböző pontjain is. Ugye átlagosan most a tudomány állása szerint ma azt mondják, hogy az évszázad végére 1 és 6 fok közé várható a földi átlaghőmérsékletnek az emelkedése. Azért ebben is elég nagy a bizonytalanság, mert nem mindegy, hogy 1 vagy 6, tehát a 6 az elég sok. És ha kisebb területre nézzük, akkor ugye az átlagnak az a tulajdonsága, hogy vannak attól alacsonyabb eltérések, meg magasabb, tehát valahol 8, valahol meg 2, mondjuk ha a 6-hoz nézzük. De azt lehet mondani, Magyarországra végzünk ilyen vizsgálatokat, hogy ez a 2021-2050 időszak, amit itt az előbb mutattam, ez olyan 1-2 fokos emelkedéssel fog járni a jelenlegi közelmúltbeli viszonyokhoz képest, az elmúlt néhány évtizedhez képest. Igen? És hogy az állatoknak milyen következménnyel lehet ez a emelkedés? Hát ezt kellene megvizsgálni. Ezt itt Magyarországon eléggé nem nagyon foglalkoznak ezzel. Ugye mindig a jegesmedvékről hallunk, meg egyéb aranyos állatokról, de ezek tőlünk elég távol állnak. Magyarországon nem nagyon vizsgálják ezt. Az, hogy olvastam egy könyvet, ami 1957-ben íródott, és 100 évvel későbbről szól, és ott úgy képzeli el az író, hogy szabályozzák az időjárást. És hogy ezt meg lehet csinálni. Hát így, hogy az időjárást szabályozzák, így nem. De például erre egy példa, hogy van ilyen jéges megállítás, tehát bizonyos részleteit lehet, hogy próbálkoznak, hogy szabályozzák, de mondjuk annyira nem, hogy mondjuk, ha esik az eső, akkor napsütés legyen. De egy jégesőt, azt, ha belegondolunk, hogy az miből képződik, hogy ott vannak ilyen kis szemek a felhőben, amire ez a jég kialakul, és ha ezeket a szemeket tehát olyan részecskéket löknek oda abba a felhőben, hogy ott vízcseppek keletkezzenek és ne jég, akkor ilyen lehetséges, de ilyen nagyobb változtatások nem.